30 deka trapista sajtot fogok most lereszelni. Ilyen kisebb lyukú reszelőn. Gyerekek, lehet, hogy van, aki jobban kedveli a sajtos dolgot, mint a húsosat, és ez egy egyszerű dolog. Ha ez megvan, 2 tojást teszek rá. Megerősítem egy picikét a sósságot, de nem nagyon erőteljesen, csak tényleg kis picit szórok, elég. Ezt összelazítom. Egyébként lehet, hogy van, aki úgy ismeri, hogy sajtpuffancs, legalábbis nálunk így szerepelt az étlapon. Van, aki úgy ismeri, hogy sajtgolyó, de mivel hogy ez lisztet is tartalmaz, meg tojást, ezért szerintem inkább illene rá a puffancs név. De túl sok tojást nem érdemes hozzá használni, mert azt szedegetné felfelé a lisztet, és minél többet raknánk hozzá, annál kevésbé érződne a sajt. Más fűszert ebben nem szoktunk használni, vagyis legalábbis én nem szoktam, hogy a sajtból se hiányolom a borsot, például. Oké. És akkor mehet hozzá liszt. Hát ezt én szemre szoktam nézni, úgyhogy most is úgy csináljuk. Úgyhogy teszek bele egyenlőre egy evőkanállal. És úgy érzem, hogy még egyel. Annyi a lényeg, hogy jó formázható végeredményt kapjunk, és akkor most már rátérek a kezemre, nyilván meg van mosva, hogy érezzem, hogy szükséges-e még bele liszt. És szerintem igen. Nagyon lapos evőkanállat teszek, és többet biztos, hogy nem. Na ennyi, amit felvesz, úgy érzem. Ezért érdemes kézzel is belenyúlni. Jó, ez már így formázható, úgy érzem. Jó, egy kicsit beteszem a hűtőbe, hadd szivalkodjon meg, egy olyan 5-10 percre, és akkor sütjük kifelé. Nem töltött 10 percet a hűtőbe, 5-nél úgy gondoltam, hogy pont elég lesz, mert tudjátok a türelmemet, hogy annyira nincs. És akkor szépen golyózom kifelé. Nagyon picit vízbe mártam a kezem, de annyira nem szükséges. És csináltam ide, nem kötelezően, mert így is ki lehetne sütni. Én szeretem, hogyha van rajta egy kis zsemlemorzsa. Jelenleg szezámmagosba fogom forgatni, mert nekem ez így jobban tetszik, és bejött. Mi a munkahelyen is így csináltuk, és nekem ez szimpi, de ez nem kötelező. Mondom, natur is lehet, jó? És akkor kigolyózzuk mindegyiket. Közben feltettem már az olajat melegedni, hogy egyből tudjunk vele dolgozni, ahogy kész van. Mert hogy ez nagyon hamar kész lesz. Megnézem az olajat. Jó-e? Úgy látom, hogy jó, és akkor mutatom, hogy milyen szépek lettek. És mehet bele. Néha bele kell rázni egy kicsit, hogy ne tapadjon le a lúra. Jó. Maximum hőn van nekem, de nem volt túl forró, amikor beletettem. Amint halljátok a hangját is, nem túl kemény, és mozgatni kell. De nem villával nem szurkáljuk. Ahogy feljöttek a tetejére az olajnak, már nem kell rázogatni, hanem csak így óvatosan pörgetni, hogy minden irányból érje a hő. Jó? És ameddig megfelelő színe nem lesz, addig várunk. De hamar készen van. Legyen azért színe, nyugodtan hozzá lehet nyúlni, nem fog szétmenni. Látjátok? Süljön meg azért, csak van benne liszt is. Most úgy látom, hogy jó színe van. Meglögdöstem, hogy minden irányból át van sülve, és akkor ilyenkor készen van egy adag. Érdemes bőolajba sütni. Mutatnám, ha a szezámmagot használtok, akkor ilyenkor ne égessük már, ami lehullott feleslegesen, hanem egy kis szűrővel. Így a nagyját szedjük ki, jó? Már csak az olaj is égne tőle. Jó? Hát amit így hirtelen ki tudunk szedni. És akkor beletesszük a többit, ami megmaradt. És ilyenkor ismét egy kicsit rázzuk,
míg fel nem jön a tetejére, akkor 2-3-szor belerázunk, utána már nem kell. Csak hogy ne legyen egy pontba sötétbarna, égett, meg letapadt. Akkor az első körből, amit sütöttem, vágjunk már meg egyet, hogy mégis hogy néz ki. Na így. Ott van benne a sajtocska. Megkóstolom amúgy. Úgy is tudom, hogy finom. Csak ajánlani tudom mindenkinek, mert tényleg nagyon gyors. Aki esetleg nem nagyon tud sajtot panírozni, mert fél, hogy kifolyik, hát ez a forma nem fog kifolyni, és igen intenzíven van sajt íze, attól függetlenül, hogy liszt meg tojás is van benne. Mindenkinek nagyon-nagyon jó étvágyat kívánok hozzá, aki elkészíti. Puszilok most is mindenkit nagy-nagy szeretettel. Sziasztok!